Ön a MedIT podcast műsorát hallgatja. MedIT, a digitális egészségügyről közérthetően. Sziasztok! Köszöntök mindenkit! Az Orvosletnika szakosztály és a MedIT podcast közös szervezésű eseményén. Ez már második alkalommal kerül megszervezésre, és elkapott engem a nosztalgikus hangulat, amikor itt az egyetemen sétáltam, mert az alapképzést ezt én is itt végeztem a BM-en. Viszont túl kell ezen lendülnöm, mert a mai beszélgetésünknek a témája közel sem nosztalgikus, hanem egészen jövőbe tekintő. A STEPS Budapest, tehát látjuk most vendégül ezen az estén. Ez egy robotikus rehabilitációs központ, mely különböző idegrendszeri és mozgásszervi problémákra kínál rehabilitációs lehetőséget a digitalizációs megoldások segítségével. Elsősorban robotterápiára fókuszálnak, emellett viszont gyógytornát, konduktív foglalkozást és pszichológiai tanácsadást is nyújtanak. És a beszélgetésben vendégünk Andréka Bálint, a STEPS Budapest képviseletében, aki a szakmai tevékenységért felelős, illetve Latki Csongor, aki pedig az üzleti területben jártasabb. Úgyhogy köszöntünk titeket. Kérlek, arról meséljetek néhány szót, hogy hogyan jött létre a STEPS Budapest, illetve van ennek nemzetközi vonulata is, vagy kifejezetten Magyarországon működik, és hogy mióta alakult meg ez a központ. Nagyon szépen köszönjük, hogy meghívtatok minket. Visszamegyek az időbe akkor egy 5-6 évet. Az egyik barátom és kollégám balesetet szenvedett. És hát egyébként legtöbb ilyen jellegű intézmény vagy cég, ami magánba indul, az valamilyen személyes érintettség során indul el. Mert abban akkor van meg az a motiváció az emberekben, hogy lépéseket tegyenek, és az ötletből valamit létrehozzanak, tehát meg is történjen az ötletek megvalósítása. Ez a barátom gerincsérült lett, és lebénult gyakorlatilag az alsó végtagjai lebénultak. Bekerült a magyar állami rendszerbe, ahol nagyon tisztességesen ellátták, megmentették az életét, megműtötték többször, majd a rehabilitációnak a Nemzeti Centrumába került az Országos Rehabilitációs Intézetbe, ott is egy kiváló ellátást kapott, gyakorlatilag 1 évet ott volt. Ugyanakkor viszont, amikor ezt az intézetet elhagytam, mert a társadalombiztosítás, tehát maga a NEAK eddig finanszírozza a fekvőbeteg ellátást, akkor még neki megmaradtak a limitációi, tehát gyakorlatilag kerekesszékben volt, bár a kerekesszékes életmódra már fel volt készítve. Itt azért tudni, hogy ez egy nagyon nagy változás ahhoz képest, hogy valaki majdnem meghal, vagy csak fekvő, vagy pedig már kerekesszékben önállóan közlekedik, és el tudja magát látni, transfereit tudja csinálni, stb. De ő itt nem akart megállni, tovább akart fejlődni, rehabilitálódni, és elkezdte keresni a lehetőségeket Magyarországon és Magyarországon kívül is. És ekkor csatlakoztam én hozzá ebbe a keresésbe, és akkor környező országban, meg Európában megnéztük azt, hogy milyen módon folyik mondjuk tőlünk nyugatabbra fogalmazzuk, akkor így a gerincvelő sérülteknek a rehabilitációja, és azt tapasztaltuk, hogy vannak olyan intézetek, ahol a hagyományos rehabilitációt kiegészítik robotikával, tehát magas technológiai támogatottságú elemekkel. A legközelebbi ilyen centrum az egyébként Zágrábban volt, ami egy viszonylag nagy hír és egy nagyon jól működő centrum, de nyilván Svájcban, meg a környező országokban több helyen volt ilyen centrum. Magyarországon ez a robotikus rehabilitáció ez nem létezett, sőt a szakma is vitatkozott róla, hogy egyáltalán a robotikának van-e szerepe, vagy kell-e, hogy szerepe legyen a rehabilitációban, hogy ez valójában segíti a betegeket, vagy pedig csak egy ilyen jól hangzó, trendi valamicsoda. És akkor egy kicsit így visszakanyarodnék, hogy miért, hol lehet a robotikának helye. Tehát a robotika önállóan, ugye mi robotikus centrumnak mondjuk magunkat, de mi is komplex rehabilitációt nyújtunk, ahol a robotika csak kiegészíti a hagyományos terápiákat. A robotika ott jön szóba, hogy az agynak van egy úgynevezett plasticitása, a tanuló képessége.
Amikor gyerekek vagyunk, akkor nagyon plastikus az agy, sok mindent meg tudunk tanulni, meg tudunk járni, beszélni, stb. És hogyha történik valamilyen agyi katasztrófa, vagy az idegpályákban valamiféle sérülés, akkor ezek a információs rendszerek, fogalmazzunk így, ami a vezérlés lemegy az izmokhoz, ez ugye megsérül. És az agy elkezd furcsa jeleket adni, vagy lebénul, nem mozgat, vagy spasztikus, tehát folyamatosan görcsbe tartja az izomzatot, tehát valami fog történni. Ugyanakkor viszont, hogyha megvan a kapcsolat, akkor azért van arra mód, hogy ez a plaszticitást kihasználva újra tanítsuk az agyat. És ez semmi más, ez sok minden más kell, nem az, hogy semmi más nem kell, de nagyon fontos az, hogy egy nagy ismétlésszámot tudjunk, egy intenzív nagy ismétlésszámot tudjunk a betegnek adni. És ebben viszont már nagyon sokat segít a robotika, hogy a robotikával nagy ismétlést és pontos, precíz mozgásmintát tudunk tanítani a betegnek. Tehát még mondjuk egy hagyományos terápiával, ha elképzeljük, hogy újra tanítjuk a beteget járni, most el tudjuk képzelni, hogy mondjuk 1 óra alatt a terapeuta hányszor tudja két korlát között a beteg lábát előre tenni, hogy lépjen, mert ő maga nem tud lépni. És akkor nem tudom én hány métert tud menni, Bálint meg tudja mondani, 60-at, most mondtam valamit. A lokomat eszközben 1500 lépést tud megtenni. 100 óra lokomat terápiával, akkor 150 000 lépést tud megtenni. Jól számoltam? Ugye? Jól számoltam. És akkor így tovább. Tehát egy rendes gerincvelő sérült rehabilitáció az egyébként sok 100 óra, de ez alatt, hogyha megvan a kapcsolat, akkor azért ott tud történni valami. Na, a kitekintésből ennyi, tehát a barátom megnéztük ezeket a centrumokat, és akkor azt láttuk, hogy Magyarországon nincs ilyen. És ezt nem is támogatta akkor még a közfinanszírozás egyáltalán, sőt arról is vitatkoztak, hogy mondom, hogy ez egyáltalán befogadható-e ebben. Ekkor döntöttünk el azt, hogy csinálunk egy magáncentrumot, hogy Magyarországon legyen ilyen. Azok a betegek, akik szeretnének, és tehát akiknek megvan a problémájuk, és tudnak is, meg képesek is arra, hogy ezt az ellátást igénybe vegyék, mert annak van egy anyagi oldala is természetesen, azok tudjanak hova menni rehabilitálódni, ne kellene elmenniük neki külföldre. Mert ugyanis régebben az volt a betegválasztás, hogy elmentek külföldre, és ott nem olcsóbban, hanem még drágában tudták ezt a rehabilitációs szolgáltatást igénybe venni. Elkezdtük magát a klinikának a megtervezését, felépítését, egyébként más klinikáknak a tapasztalatait figyelembe, tehát a tudását figyelembe véve, tehát volt segítségünk, bejárhattunk más klinikába, például az Zágrábi klinikával együtt tudtunk dolgozni egy ideig, tehát láttuk az ő számaikat, módszereiket, protokolljaikat, egy jó pár dolgot, sőt, még a technológiai transferben is kaptunk segítséget tőlük, mert a kezdeti terapeutáinkat ott képezték, ugyanis Magyarországon nem volt, aki ezeket a gépeket kezelni tudja. Így alapítottuk meg a cégünket 19-ben, és 20 elején kezdtünk el terápiákat tartani a magyar betegek számára. 2 kezdetű olyan terapeutánk volt, akik egyáltalán tudták kezelni a gépeket magas szinten. Az egyik kolléga, ő Antwerpenben dolgozott korábban 1 évet legalább, vagy többet, nem tudom, egy ilyen nagy robotikus centrumban. A másik kolléga pedig Zágrában. És akkor ők tanították gyakorlatilag be, tehát ez volt a technológia transfernek a része, a csapatot. Ez egy viszonylag új dolog volt, nagyon szép eredményeket tudtunk szerintem elérni a betegekkel. Ugyanakkor viszont mi egy járóbeteg rehabilitációs intézmény vagyunk, tehát csak olyan betegeket tudunk fogadni, akiket a korábbi rehabilitációs lépcsők már olyan állapotba hoztak, hogy szállíthatók. Tehát a járóbeteg az kerekesszékben is járóbeteg, de hogy be tudnak jönni. Tehát azok, akik ápolásra szorulnak, nem tudom, felfekvés, gépen van, még fertőző beteg, azoknak továbbra is a fekvőbeteg intézménybe kell lenniük. Úgyhogy ez a klinikának nagyjából a megalakulásának a története. Nincsen neki, tehát ez egy teljesen magyar cég, bár mondjuk külföldi tapasztalatokat vettük figyelembe, és egy részvénytársaság formában alakult, amiben magánszemélyek, tehát több magánszemély van benne, mint befektető, viszonylag nagy tőke kell egy ilyennek és mi a nagy tőke, nem erőmű, tehát akkor kis tőke, de kinek mi a nagy, igen. Tehát kell hozzá azért valamennyi pénz, nem mondok ilyeneket, hogy nagy-kicsi, mert ez viszonyítási kérdés. Tehát ez részvénytársasági, magánrészvénytársasági formában alakult, és így is dolgozik, jelenleg tisztán
magánfinanszírozásból, ami nem csak azt jelenti egyébként, hogy az emberek saját zsebből vagy a saját megtakarításukból fizetnek, mert a magánfinanszírozásnak minősül a közösségi finanszírozás, nagyon sok a gyűjtés, főleg a gyerekeknél, tehát vannak alapítványok, akik bizonyos cél érdekében, rehabilitációs célek érdekében össze tudják gyűjteni a pénzt, ez szerintem egy viszonylag jelentős, és akkor vannak azok, amikor a biztosítási eseményből kifolyólag biztosító finanszírozza tehát mondjuk egy felelősségbiztosító egy autóbalesetnél a rehabilitációs ellátást. De ez mindig egy tárgyalási folyamat, vagy jogi folyamat, tehát ez nem olyan egyszerű azért ez a dolog. Most ez már nem a kérdéshez tartozik, úgyhogy akkor inkább most itt hagyjuk egy következő kérdést, és lesz alkalom arra is válaszolni. Arra szerettem volna rákérdezni, hogy említetted, hogy egy ilyen személyes kapcsolódás, hogy a barátodnak volt ez a problémája, és akkor az egy betegségnek a terápiáját céloztátok meg, de feltételezem azt, hogy ez kiterjedt már más típusú problémákra is. Tehát az a kérdés, hogy milyen mozgásszervi problémákra tudtok most konkrétan megoldásokat nyújtani, vagy terápiát nyújtani? Mi, amire koncentrálunk, az a neurorehabilitáció, tehát az idegrendszeri sérülések, ez főleg a központi idegrendszer az agy és a gerinc. De ezen belül persze vannak perifériát érintő idegrendszeri betegségek, és Bálint biztos tudná egy jó párat mondani. Neuroimmunológiai betegségek, ahol a perifériás idegek mennek tönkre, tehát alapvetően az idegrendszer miatt keletkeznek a mozgásbeli korlátok, és mi erre koncentráltunk, de nyilván el tudunk látni egyébként sportsérüléseket is a centrumban, hagyományos ortopéd műtétek utáni rehabilitációt, csak abban nem vagyunk különlegesebbek, vagy nem vagyunk sokkal különlegesebbek, mint egy másmilyen centrum. Hiszen viszonylag rövid, mondjuk egy térdszalag műtétet is nyilván ugyanúgy tudunk rehabilitálni, csak egy térdszalag műtétet azt nagyon-nagyon sok helyen tudnak Magyarországon rehabilitálni. Hogyha elmegy valaki egy gyógytornászhoz, és kiváló terápiát fog kapni, nem tudom, 3 hónapig, és akkor ott befejezte. Míg egy gerincelősérültnek a rehabilitáció az évekig tart, és ott ez az ismétlés szám, amit beszéltem, ez azért nagyon fontos, mert ugye a gerincelősérült az elején felülni se tud. Tehát nincs törzsstabilitása neki, tehát nagyon nehezen tudjuk megmozdítani. És itt számítanak a robotok az elején, amikor még gyakorlatilag az ő akaratlagos mozgásai nagyon kevesek. Itt bele tudunk. De egyébként a robotnak azon kívül, hogy sokat segít, és ez a precíziós nagyszámú mozgást csinálja, sok más előnye is van. Például mondjuk motiválja a beteget, ugye nagyon sok gyerekpáciensünk van, ők játszanak. Tehát megy a képernyőn, gyűjti a pontokat, nyeri a kupát, és akkor ott van egy órák, tehát nem azt mondjuk egy kisgyereknek, egy 6 évesnek, hogy nem tudom én, meg kell csinálnod ezt a gyakorlatot 25-ször, mert nem fogja megcsinálni, és hiába mondja neki az anyukája, hogy akkor nem fogsz tudni járni, mert nem fogja úgy fölülni, nem úgy él, de hogyha játszik, az egy másik dolog, tehát jól érzik magukat, a gyerekek játszanak. Tehát ugye a motivációban sokat tud jelenteni, akkor nagyon sokat tud jelenteni a mérésben. Ezek a gépek, vagy hát némelyik, az minden mér, mindent tudunk grafikonozni, időt ki tudjuk belőle nyerni az adatokat, amiket később tudunk elemezni. Ezeket az adatokat, ezekkel akkor is látjuk a fejlődést, amikor a beteg, vagy esetleg még a terapeuta a hagyományos felméréssel nem látja. Tehát mondjuk nagyon egyszerűen fogalmazva, mondjuk kap egy beteg egy 90%-os testsúlytámogatást, ugye anélkül nem tud járni. Lehet, hogy egy 100 órás terápia végén 30%-os a testsúlytámogatása, tehát még mindig nem tud járni, ugye? Tehát, hogyha csak azt nézzük, hogy tud-e járni, akkor azt mondjuk, hogy nem nagyon fejlődött, mert eddig se tudott, mert most se tud. De hogyha azt nézzük, hogy levettük a testsúlytámogatását 90-ről 30-ra, akkor látszik, hogy ezt érdemes folytatni, mert ez egy javuló tendencia. Ez most egy elég sarkított példa volt, tehát nyilván itt izomerőre, meg sok mindenre meg lehet nézni a grafikonokat, de tudunk vele pontosan mérni. Betegségekre visszatérve, tehát amire mi létrehoztuk a centrumot, azok a neurológiai betegségek, és ott is elsősorban ez a gerincvelősérülés, agysérülés, de ezen belül nagyon sok más neurológiai betegséget is kezelünk. Gyerekeknél főleg a cerebrális parézis jön szóba, ugye? De van
nagyon ritka betegség van, pompekórosunk, nem tudom, van az országban 2 vagy 3, vagy nem tudom mennyi, SM-ások, SM-betegek, sztrókosok egy nagyon nagy csoport, tehát a sztrókbetegek, mondjál még bármit most hirtelen, Guillain-Barré, Parkinson-kór, tehát bármiféle idegrendszeri. És milyenek az eszközök, amiket alkalmaztok, hogyan kell őket elképzelni? Én személyesen csak fotókon láttam még ilyen eszközöket, hogyha esetleg le tudnátok írni, hogy pontosan milyen mozgásokat végeznek ezek, vagy hogyan alkalmazzátok őket? Én mondok, hogy átveszem, egy pár szót mondok hozzá, nem tudom, weboldalt lehet mondani, mert ott meg lehet nézni őket képen, hogy néznek ki az eszközök. Tehát, hogyha mondhatok ilyet, akkor ez a stepsbudapest.com oldalon ott látszanak, és van róluk videó is, hogy hogyan működnek. De alapvetően az eszközök azok hát én azt mondom, hogy 3 vagy 4 fő csoportra oszthatók. Vannak az exoskeletonok, azok minden fiziológiás ponthoz rögzülnek, akkor úgy mondom, és azon keresztül aktív-passzív módon azért mozgatják a beteget, nem csak passzívan mozgatják, hanem a beteg is tud beledolgozni, az attól függ, hogy milyen az állapot a betegnek, ezt állítják a terapeuták. Ezek az exoskeletonok, ezek lehetnek alsó végtagi robotok, tehát amikor a járás segítik, illetve lehetnek felső végtagi, amikor a felső kar vagy az ujjakat. És akkor vannak az end-effektor típusú robotok, ami a disztális végpontokról mozgatja a beteget. Tehát mondjuk kap egy testsúly felfüggesztést, de már csak a lábát mozgatja a betegnek. Ez egy másik féle eszköz. Akkor vannak azok a gépek, amik valamiféle stimulust adnak, mondjuk ilyen egy eszköz a Bioness, ami ugye fölrakják a betegnek egyébként mondjuk a Plague peroneusára, az egy izom, amivel emeljük a pipát csináljuk, nem is picit, a pipát, igen, amivel a pipát csináljuk, lépéshez ugye ez kell, és akkor benne van ebbe egy accelerométer, és az eszköz tudja, hogy mikor akarja letenni a beteg a sarkát, és akkor ad neki egy impulzust, és az impulzus ugye összerántja az izmot, kontrakcióba hozza, és ettől megemeli a lábát. Tehát ő is egy robotikus eszköznek minősül, és akkor vannak még különböző fizioterápiás eszközök, nem tudom én, van egy 2,5 Teslás mágnesünk, amivel szintén tudjuk depolarizálni az idegsejteket, és akkor az a kontrakciókat tudunk létrehozni. Úgyhogy hát így kell elképzelni. Van, kinézetre pedig hogy néznek ki, van 2-3 ilyen nagy robot, amiben bele tud állni az ember. Van egy ilyen kapu, úgy hívják, hogy andagó, amiben tud sétálni, de úgy, hogy megvan neki a teljes felfüggesztése, tehát elesni nem tud benne, és le tudjuk róla venni a súlyt. Mert van olyan, akinek már megvannak a mozgásai, de nem bírja el a saját súlyát. Ez egy viszonylag egyszerű dolog, de nagyon fontos, mert tud benne gyakorolni. Tehát egy 80 kilós ember nem 80 kilós rajta, csak 20. De ugyanúgy kell járnia neki, mint hogyha tehát tud benne gyakorolni. És a kezes robotok azok pedig többnyire ilyen asztalnál, tehát kerekesszékből is, meg székről is működnek. Ugye kihagytam valamit, Bálint segítsél, hogyha robotokkal kapcsolatban. Ilyen szenzor alapú igazából azok is egy nagy csoportot alkotnak viszonylag, tehát szenzorokból, amiket a test bármely pontjára rögzíthetünk, és úgy érzékelik a mozgást, és azokon keresztül szintén terápiás programokat játszani. És a szenzorokat, azok csak érzékelik a mozgást, vagy a térbeli elmozdulást. Tehát a térbeli elmozdulást érzékelik, hogy mondjuk én innen ide viszem a kezem, vagy fölemelem, vagy átfordítom, vagy 2 szenzort egymáshoz közelíteni, távolítani, vagy a pozíciót egymáshoz képest, és akkor az által történik valami a számítógépen, a kijelzőn. Tehát ezekhez van egy program. Tehát ugye az egy jó dolog a robotban, még pluszban a robot dicsérése mellett, ugye, mert mondtuk, hogy milyen hasznos dolgokat csinál, hogy ezért, hogyha valaki megveszi a robotot, nyilván van a terapeutának szerepe, meg van egy szabadságfoka, hogy mit állít, de azért Svájcban, amikor ezt kikísérletezték, meg megcsináltak belőle 1000 robotot, nagyon alapos kutatásokat csináltak, és a szoftverébe beleépítettek egy csomó mindent, amit ők kifejlesztettek, és ezzel standard jó ellátást lehet biztosítani a világ bármely pontján, hogyha ezt a robotot megveszünk. Tehát azt mondanám mondjuk, hogyha nincsen, ha robot nélkül kezel egy ember egy másik embert, akkor nagyon sok múlik azon, hogy ki kezeli. Tehát annak az embernek a tudásán. Hogyha viszont megveszünk egy mobiltelefont, az nagyjából mindenhol ugyanazt tudja.
Tehát ez itt számít. Ezek a szenzorok is, ugyanúgy az exoskeletonok, azok szoftverrel támogatottak, tehát menüből választjuk. Igen, mindegyik szoftver. Tehát ott azért van bejavasol a terapeutának egy valamiféle kezelést, egyáltalán miket lehet állítani, meg hogy milyen problémára mit állítson. Tehát nagyon sokat segít ebből a szempontból. Tehát nem ő fogja programozni a gépet, csak beállítja a programot, tehát használja a programot. És ilyenkor már előírt terápiát kell végrehajtani, vagy ezt a terapeuta méri fel, hogy mire lehet itt szükség az adott betegség esetében? Hát mindenképpen mi mérjük fel, és tehát azt is szoktam mondani, hogy nyilván tehát, hogy a robotokat használni, azt tudná igazából egy betanított munkás is gyakorlatilag, de azért vannak terapeutáink, mert mégis csak terápiát végzünk, tehát hogy azokat a programokat tudni kell jókor, jó időben, jó helyen, jó intenzitással, gyakorisággal beállítani és használni a pácienset. Tehát ez egy nagy különbség. Megtudni, hogy igen, hogy mikor mi történik, az egész fejlődés folyamatot így nézni. Például mondjuk képzeld el azt, hogy van egy alsó végtagbénult beteg, beletesszük az exoskeletonba. Ő nem érez fájdalmat az alsó végtagjába. Tehát ha rosszul állítod be, el tudod mondjuk, nagy Isten törni mondjuk, hogyha a lábát mondjuk, például előfordulhat. Nem fordulhat elő, mert erre oda kell figyelni, de ez a terapeutának a dolog, hogy milyen erőket állít be. Akkor vannak ugye az, hogy mik a beválogatási feltételek, és mikor kontraindikált egy beteg. Azt is meg kell vizsgálni, mert lehetnek olyan problémája, mondjuk olyan szintű, törésnél maradjunk, olyan szintű oszteoporózis, csontritkulás, amivel nem tud fölkerülni mondjuk az exoskeletonra, mert borzasztóan veszélyes. Éppen azért nagyon könnyen törik a csontja, és nem fog érezni, hogy mikor. Csak majd másnap veszük észre, hogy be van dagadva, mert be van gyulladva minden körülötte. Akkor ezt egy ilyen előzetes tanácsadási alkalom megelőzi, mielőtt elkezdődne bármilyen terápia is? Persze, abszolút. Így indul az egész betegút, hogy eljön egy vizsgálatra, állapotfelmérésre, meg eszközkipróbálásra is, és az alapján határozzuk meg önmagát a terápiás tervet, hogy milyen eszközöket, milyen gyakorisággal, milyen intenzitással javasolunk használni. Nyilván ezt ugye a hagyományos terápia mellett, és akkor utána úgy kezdődik az egész rehabilitáció nálunk. Tehát minden esetben kiegészül a robotos terápia hagyományosan is? A mi ajánlatunk szerint igen, de nyilván most főleg a gyerekek esetében egyébként, akik ugye azért az egy elég a születéstől egy élethosszig tartó rehabilitáció, és emiatt sokaknak van már egy fix, egy bevált fejlesztő ház, vagy konduktor, vagy gyógytornász, meg ugyanúgy a felnőtteknél is lehet ilyen, és akkor mi azt tiszteletben tartjuk, meg velük is dolgozunk viszont nagyon szívesen, hogy tényleg a páciens fejlődésre legyen a cél, tehát az legyen a fókuszban, az, hogy az hogy éri el, az mindegy, tehát nagyon sok páciens van, akit ajánlunk máshova, mások is ajánlanak minket, akik nem tudják megtenni azt, vagy tehát ahol nem elérhető egy ilyen típusú rehabilitáció. Azt hiszem, erre a kérdésre egyébként a jó válasz az, hogy mindig célszerű, hogy kiegészüljön, és ki is egészül hagyományos fizioterápiával, azonban ezt nem mindig nálunk veszik igénybe. Tehát a Bálint erre célzott, hogy ugye mi később jöttünk eleve a piacra, és van egy komolyan vendégkörünk, akik már régóta járnak a rehabilitációra, és vannak kapcsolataik, ahol a hagyományos rehabilitációt igénybe veszik. És akkor ők nálunk csak a robotot, tehát csak a plusz a robotot veszik igénybe. Hogyha viszont van rá mód, akkor mi mind a két szolgáltatást adjuk, és van is rá szükség. Ez nagyon jó, hogy tényleg igénybe is veszik a páciensek, meg hogy tudjátok mind a kettőt is kínálni, és emiatt hát biztos is vagyok benne, hogy akkor itt a terapeuták is dolgoznak nálatok. Említettétek azt, hogy konkrétan a robotot, mint gépet elég lenne egy egyszerű munkásnak is kezelni, viszont nagyon pontosan kell tudni beállítani, hogy éppen melyik programon fusson, működjön. Arra szeretnék kitérni, hogy milyen készségekre van szüksége egy olyan terapeutának, aki kifejezetten a robotokkal
együtt, vagy a robotok segítségével is dolgozik? Hát azért jó, ha van egy ilyen beállítása, hogy ilyen digitális technológiát alkalmazzon a mindennapjaiban, a munkájában, tehát egy kis affinitás azért nem árt hozzá. Tapasztaltunk olyat is, akinek így nagyon nem volt, neki nem is jött be a dolog, de hogy általában különösebb készség, igen, tehát hogy nagyrészt fiatalok nagyon fontos, hogy nálunk. jó terapeuta legyen, tehát magát, az anatómiát, az élettani folyamatokat, a problémát, az egész patológiát azt értse. Ez borzalmasan fontos. Vannak olyan betegségek, ahol például nem tornáztathatjuk túl a beteget, mert az már kontraindikált. Tehát kell tornáztatni, kell neki a robot, de nem szabad túl nagy erőfeszíteni, mert akkor az rosszat tesz már neki. Tehát megfordul az egész dolog. Tehát kell, hogy értse, hogy mit csinál. Tehát alapvetően egy terapeuta kell hozzá, aki egyetemet végzett, és gyakorlata is van neki neurós betegekkel. És akkor ez fölött kell az, hogy affinitása legyen maga a komputeres felület, meg a technológia felé. Azért ez fontos. Ezért elsősorban fiatalokkal dolgozunk. Tehát itt nem tudom, mennyi lehet nálunk az átlag életkor. Engem ne számoljatok bele. Hát ez bőven 30 alatt. Igen, tehát ez egy 30 alatti társaság. Nem azt jelenti, hogy az idősebbek nem tudnának, csak valahogyan ez így alakult. Hát igen, nekik meg is van már egy kialakult kezelési módszer, bármi ilyesmi, tehát lehet, hogy kevésbé nyitottak erre. A terapeuták részéről elegendő az affinitás, érdeklődés a digitális megoldások, meg a robot megoldás irányában, vagy valamilyen képzésre is szükség van? Hát a képzés, tehát igazából amikor ugye megalakult a központ, akkor ugye ahogy érkeztek a robotok, mindig megkaptuk hozzá a képzést, ugye a gyártó részéről, meg a forgalmazó részéről, és azóta meg, ugye aki azt megkapta, tehát mi kiképeztek minket, és akkor utána mi tudjuk betanítani, akik jönnek utánunk, illetve időnként tartunk azért ilyen frissítő képzéseket, gyakorlásokat, tehát hogy is ezek mondjuk viszonylag komoly képzések, vagy van olyan eszköz, amire komolyabb, tényleg többnapos betanításra van szükség, de van, ahol nem tudom, egy pár órányi is elég, mert annyira egyszerű a szoftver maga, meg a beszerelés, kiszerelés. Akkor ezt mindenképpen házon belül végzitek? Igen. Van esetleg már gyakorlat arra, hogy magyar egyetemeken részben beépült volna már? Igen, a konduktorképzésben, ugye ott a Pető András karon már a Semmelweis Egyetembe beolvadt az is, ott részt veszünk a képzésben, hát hogy részt veszünk, egy előadást tartunk, akkor a Semmelweis Egyetem gyógytornászai jöttek hozzánk. De jöttek hozzánk Hollandiából gyógytornászok, ugye? Egy gyógytornászcsoport itt Hollandiából is. Talán többször is. Hát az inkább igen, ilyen érdeklődés volt. De hogy igen, egy elsősorban a terapeutat, a gyógytornász meg konduktor képzésbe látjuk egyébként magunkat, meg szerencsére nyitnak felénk is. Úgyhogy egyelőre így. Most egyébként korábban ugye beszéltem róla, hogy egy pár éve még arról is vitatkoztak, meg cikkezgettek, hogy ez egy hasznos dolog, vagy nem a robot. Ez most annyiba változott, hogy most a szakmai golden standard lett, azt lehet mondani itthon, hogy a robot az hasznos, hogy kiegészítse a hagyományos terápiát, és most állami beszerzések is voltak, tehát most az állami kórházakban is egy több milliárdos EU-s pályázat keretében vettek robotokat, ezek a napokban kerülnek ki a különböző kórházakba, tehát mostantól már nem csak mi leszünk robotikus centrum, hanem az állami kórházakban is valamilyen módon ez elérhető. Most a finanszírozásáról, meg hogy mennyit lehet belőle igénybe venni, arról nem beszélnék, arról majd meghívtok egy szakértőt, aki elmondja, hogy ez miért így sikerült. Minden esetre ezért ez valamennyire ez egy örömteli dolog, meg az is, hogy ez most már egy elfogadott. Tehát most azok, akik eddig arról gondolkodtak, hogy ez jó-e, most azt mondják, hogy ez nagyon jó, csak kevés. Úgyhogy ennyibe változott azért a közhangulat így az elmúlt pár évben. Közben mit csináltunk 40 000 órát? 40 000 óra képzést tudtak Hát, megmagadni? Terápiát. De az, hogy a képzésbe épült már az egyetemi oktatásba is, ez számomra nagyon biztató, meg abszolút pozitív, mert megjövőben mutató. Ez abszolút szükség lesz rá. Legalább az, hogy tudják a hallgatók, akik végeznek, akit érdekel, hogy merre tud fordulni. Tehát
nem biztos, hogy részletesen érdemes egy-egy gépet megtanítani a hallgatóknak, de magát a koncepciót, hogy melyik gép mire alkalmas általában, azt nyilván nem az, hogy akkor most amelyik géppel dolgozni fog, akkor majd azt megtanulja. Tehát ez, hogy kicsit, hogyha mondjuk a pilótaképzéshez hasonlítanám, tehát amikor kiképezték a pilótát, akkor még nincsen neki típusvizsgája az Airbus 320 Neo-ra, hanem azt azon a gépen akkor fogja megtanulni, amikor azt mondják, hogy azon repül. Addig csak egy pilóta jogosítása van neki. És ha már 40 000 óra terápia, akkor tudtok néhány jó tapasztalatot is mondani? Esetleg milyen páciens vélemények voltak? Hát a talán felemelőbb, amikor van egy páciens, aki ráadásul mondjuk viszonylag régóta kerekesszékes, és akkor egy ilyen próba alkalommal beszereljük és elkezd járni, és akkor, hogy újra jár, és akkor mindig videózgatják, meg fotózgatják, és amikor ott nézi a lábait, hogy tényleg úgy mennek a lábai, mint régen, mint a baleset előtt, úgyhogy ez tényleg mindig olyan nagyon jó érzés, de emellett, meg amikor a gyerekek nagyon boldogok, hogy ilyen-olyan eredményeket érnek el, de emellett persze a terápiás eredmények, tehát a kimenetelek között is vannak elképesztő sikersztorik, amik nagyon-nagyon jók és előremutatóak. Van sok sikersztori, és tehát ugye nagyon nem múlik az, hogy szerencsés, és az egész élethez szerencse kell, ha már megtörtént valakinek a baj, tehát hogy mekkora. Az biztos, hogy a terápia az nagyon fontos tud lenni, de önmagában nem tud segíteni. Egyébként is mi úgy képzeljük el magunkat, mint mondjuk egy edző, de a versenyző az a beteg. Tehát neki kell megnyerni azt a versenyt, ott kell lennie, elhivatottnak kell lennie, kell, hogy tudja a családja ezt nem tudom szállítani, hozzák ki be, tehát hogy ne hagyja azért abba, mert mondjuk nem tudom én komlói, most mondtam valamit, és akkor onnan jönnek föl, és van egy szállásuk, és akkor utána abba kell hagyniuk, mert nincsen tovább szállásuk. Vagy tehát egy csomó minden ilyen bioszociális modellt, hogyha nézünk, tehát nagyon sok minden múlik azon, hogy egy ember tud-e fejlődni, vagy nem. De az biztos, hogy részt vesz a terápián, mi tudjuk segíteni, neki kell végigcsinálni a terápiát, abba bele kell, hogy tegye magát, az egyébként fárasztó, néha fájdalmas lehet, nem? Vagy nem, tehát mindenképpen fárasztó, tehát olyan, mint hogyha egy versenyre készülne fel, egy komoly versenyre készülne fel valaki. Tehát napi 3 órát végig edzeni nem tudom sok héten keresztül. Tehát ez nem olyan egyszerű, tehát nem tévénézés, hanem tényleg ott megizzadnak meg, és ezt kell tudni csinálni. Hogyha ezt végigcsinálja és nem veszti el a motivációt, akkor lehet jó eredményt elérni, de vannak olyan betegségek, ahol tudjuk, hogy a betegség úgy progradiál, hogy egyre rosszabb lesz. Tehát gyakorlatilag az életminőséget próbáljuk javítani, ahhoz képest, mintha nem kapná a terápiát, akkor így mondom, de tudjuk, hogy egyre rosszabb lesz. Tehát mondjuk, hogyha most mondok egy egyszerű példát, ami különösebben nem megyek bele ilyen egyéb más betegség, mondjuk hogyha volt olyan páciensünk, aki sok áttétes tumoros, de megtámadta nyilván a gerincet, műtötték, plég lett a beteg, és rehabilitáltuk. De tudtuk, hogy van 40 áttétje, tehát ugye abból sikertörténet, mindenki tudta, hogy nem lesz belőle sikertörténet. De ezeket mégis érdemes csinálni, mert addig is az életminőséget javítjuk. Az már egy ilyen gazdasági kérdés, hogy ebből az államnak milyen szerepet kell vállalni, hogyha csak életminőséget tud javítani, de mondjuk nem tudja visszahelyezni a munkaerőpiacra, akkor érdemes ebbe belefektetni az államnak. Ezt majd a társadalomtudósok megmondják, hogy meddig érdemes elmenni ebbe az irányba. Aztán nem beszéltünk arról, hogy van egy fogalom, amit úgy hívunk, hogy szekundár prevenció, tehát vannak azok mondjuk úgy, hogy kerekesszékes betegek, akiknek olyan a betegségük, hogy semmilyen rehabilitációval nem tudnak már kikelni abból a kerekesszékből, mondjuk egy teljes gerincvelő szakadás. Tehát nincs. Majd egyszer lehet, hogyha csinálnak csippet, vagy valami, vagy nem tudom, egyelőre ilyenek még nagyon kísérleti fázisban vannak csak. Mégis érdemes neki roboton járnia, azért, mert a kerekesszékes életmód az magával hoz egy csomó társbetegséget. Tehát azzal, hogy ő ül a székben és nem tud felállni, azzal a keringési rendszere, az emésztési rendszere, a csontritkulás,
mondjál még ilyeneket, Bálint, hogy elsoroltam őket? Nagyjából minden az egész szervezetnek kell. Lerobban, mondjuk azt, hogy lerobban, társbetegségek fognak jönni. És ezeket a társbetegségeket meg tudjuk előzni azzal, hogyha egyébként vertikalizáljuk a beteget, mert a testünk az ahhoz szokott, szeret vertikálisan is lenni, nem csak ülni, meg feküdni. És megjáratjuk vertikálisan, akkor lehet, hogy egy ilyen szekunder prevenciós rezsim az nyilván nem napi 4 óra, hanem nem tudom én, heti egyszer vagy kétszer bejön egy átmozgató edzésre. Tudjuk, hogy nem fog járni, ő is tudja, mindenki tudja, viszont mégis érdemes, mert maga a beteg jobban érzi magát az életében, a kerekesszékében is. Például. Ilyenkor is fontos a páciensnek a motiváltsága. Mit láttok, mi jellemzi a pácienseknek a mentális állapotát általában? Hát ez nagyon vegyes, ugye, hogy a pácienseink állapota is. Van, aki nyilván mondjuk nagyon depressziós, ami egyébként teljesen érthető, ugye egyik pillanatra a másikra megváltozik valakinek az élete, meg az életminősége. De vannak, itt is tehát a sérülés, baleset, betegség megállapítása óta eltelt idő, az egy nagyon nagy befolyásoló tényező, azért a családi háttér, az egész pszichés gondolkodásmód, nyilván a kiegészítő segítségek, a pszichológusi tanácsadás, meg a... Igen, tehát ahogy mondtam, erre azért nem lehet válaszolni, mert tényleg nagyon-nagyon változott. Tehát van, aki öngyilkosként került hozzánk. Tehát, mert hogy már úgy nem sikerült neki, tehát azért van nálunk, már ettől eleve rossz kedve van neki. Tehát nyilván őt nem lehet összehasonlítani egy olyannal, aki balesetért, és még nagyon motivált, mert közel van. Tehát nagyon nem mindegy, hogy mikor történt a sérülés, mert van ebben is, nem vagyok pszichológus, de ugye van egy elfogadási szakasz, vagy egy tagadás, meg elfogadás, tehát megvan nekik ez a különböző. És nem mindegy, hogy mikor kerül oda. Tehát van az, amikor nagyon lelkes, és itt ebben lehetőséget is lát a robotikában, meg fejlődik is. Tehát ő nekik, hogyha meg tudjuk tartani a motivációját, akkor nagyon-nagyon jó páciensek tudnak lenni. Tehát ők ki tudják magukból dolgozni ezt az erőt, amire szükség van a rehabilitációjukhoz. De ugyanakkor vannak tényleg olyanok, akiknek a tudott a betegsége, és ami nagyon-nagyon számít, az a család. Tehát, hogy mi a támogatottsága annak a valakinek. Tehát, hogy egy szerető családban van, akit hoz a felesége, mindig hozza, látszik, hogy jól vannak, fejlődik az illető, és van olyan, aki meg nem tudom én, egyedül próbálja szervezni az életét, és a beteg szállító hozzá, és látszik, hogy nem olyan állapotban van nyilván ettől. Tehát a támogató család nélkül szerintem egyébként egy ilyen komolyabb, mondjuk egy stroke, vagy egy agyérkatasztrófa, vagy baleset után nagyon nehéz helyreállni. Kivéve, hogyha valaki eleve borzalmasan gazdag volt, és mindent megbír vásárolni. De még úgy is nehéz szerintem, nem? Igen, de hát ha megvan a fejlődés, akkor egyébként az is mentálisan egy nagyobb löketet, vagy egy folyamatos támogatást végül is, hogy megéri jönni és csinálni. Igen. Valaki meg, nem tudom, jókedélyű, és fel tudja úgy fogni, legalábbis kifele azt mutatni, hogy... Van a klinikán pszichológus, aki foglalkozik a betegekkel egyébként. Tehát van, aki tudja, hogy szüksége van pszichológusra, és van olyan beteg, aki pedig úgy gondolja, hogy nincsen neki szüksége, de azért mégiscsak, nem tudom, mondjuk elütötték, lebénult a lába, tehát józan parasztésszel azt gondoljuk, hogy azért mégiscsak van rá szüksége. Hát ez a pszichológusnak a dolga. Úgyhogy... Akkor ez egy fejlődés testi-lelki síkon. És ha már fejlődés, akkor ti láttok-e még valamilyen olyan fejlesztési területet a klinikán, amit szerintetek, vagy ami még tervben majd szeretnétek bevonni? Igen, az országban talán egy helyen van, eddig VR alapú terápia, vagy tényleg VR szemüveggel, és egyre több ilyen szoftvert is fejlesztenek egyébként. Szerencsére, tehát ami a rehabilitációban ez lehet kognitív, tehát ilyen értelmi fejlesztés is, illetve nyilván fizikális is, és mostanában fogjuk indítani egyébként, tehát már így megvan hozzá az eszköz, meg a háttér is, meg terapeuta is, úgyhogy már van beteg is, aki jelentkezett rá, úgyhogy reméljük, hogy ez még ad egy nagyobb löketet egyébként valamilyen szinten egyébként
az ilyen járásrehabilitációs eszközök, amik ilyen aktivitás alapú játékokkal vannak ellátva, azokat is a szakirodalomban néha virtuális valóságnak nevezik, vagy hogy azon mérték, az egy kis csúsztatás talán, de hogy olyan, annak is nagyon jó hatását írták egyébként le. Tehát, hogy ez egy valós dolog, és ugye főleg az embernek ott van a szemüveg, és ugye ott látja, hogy mozog a lába, meg mit csinál, akkor gyakorlatilag át lehet verni az agyat igazából is, és talán még inkább fejleszthető valaki. Vannak egyébként még fejlesztési tervek. Most ebben a centrumban vagyunk, nincs helyünk, tehát terület kellene hozzá. Jövőre még biztosan itt vagyunk, most utána vagy itt bővülünk, vagy valahol máshol, ahol nagyobb területen tudunk lenni. Oda tudunk még eszközöket, tehát vannak még eszközök, amiket nem tudom, ki lehet egészíteni, lézerterápia, van egy-két jó és hasznos eszköz, amit lehet csinálni. De ami a legfontosabb lenne a betegeknek is, meg a siker szempontjából, az a betegutaknak a fejlesztése. Ugyanis most a tipikus betegút az úgy néz ki, hogy mondjuk vegyünk egy magyar beteget, mert külföldi betegeink is vannak, tehát jönnek hozzánk, amerikai betegeink vannak, meg nem tudom én, svédek, németek, tehát sokfajta. De mondjuk vegyünk egy tipikus magyar beteget, mondjuk vegyünk egy sztrókost az egyszerűség kedvéért, megtörténik az agyérkatasztrófa, a mentő, beviszik a kórházba, aktív ellátó osztályra kerül, ott végrehajtanak rajta, vagy lizálják, trombolízis, vagy egy trombektómiát, valamit fog vele történni, és utána egy rehab konziliummal őt ki fogják adni egy rehabos osztályra. Hogy itt a család, vagy hogyha a beteg képben van annyira, akkor itt eldönt, hogy mi legyen neki a sorsa, és azt fogja mondani a beteg, vagy még ezt javasolják neki, hogy kerüljön át, ő egy valamilyen rehabilitációs osztályra, aki őt fogadni tudja. Itt mi még nem kerülünk képbe, azért nem kerülünk képbe, mert az állam finanszírozza a rehabilitációnak a következő lépését, és az emberek szeretik az úgymond, ami jár, vagy hát ingyen van, vagy a TB-ben benne van, ezt tudja igénybe venni. És akkor bekerül egy valamilyen rendszerbe. Van, aki nem is tud máshova bekerülni, mert nem tudná megfizetni a magánellátást, de van, aki meg tudná fizetni, de mégis először az ingyeneset először igénybe veszi. Az állami rendszerben akármilyen jók a szakemberek, olyan kapacitás problémák vannak, várólisták, nem tudom én, kevés idő jut egy betegre, egy terapeutára, nem tudom én, sok beteg jut, tehát teljesen más ellátást tud kapni, mint amit mondjuk egy magánellátásba tudna kapni, hogyha ő ezt kifizeti. Mi ezzel a probléma? Az, hogy a sérülés után neki van egy terápiás időablakja. Ezt így szokták mondani. Tehát van egy olyan szubakut fázis, az akut fázisnak kijön az aktív ellátóhelyről, és mondjuk egy sztrókos az első fél évben, egy évben nagyon jól fejleszthető, utána ez az időablak szépen becsukódik, és hogyha most valaki jön, hogy nem tudom, 2016-ban sztrókot kaptam, és azóta nem tudom, én otthon fekszek, ott már nem csak az a probléma, hanem már minden más is a probléma. Tehát sokkal nehezebben és sokkal kisebb eredményt lehet elérni, mint azokkal a betegekkel, akik mondjuk úgy a katasztrófához viszonylag közel jutottak intenzív rehabilitációs ellátáshoz. Egy gerincvelős sérültnél is azt mondják, hogy nem tudom, azt bármit kijavíthat, hogyha gondolja, hogy ilyen 2 év ez a terápiás ablak. Tehát, hogyha mondjuk egy évet ebből, és minél közelebb, annál jobb. Tehát ez, amit az elején mondtam, hogy egy intenzív terápia, napi 4 órában gyakorlatilag mindegy élsportolót folyamatosan fejlesztjük őket, vagy pedig mondjuk egy állami intézetben, nem tudom én, a délelőtti rezsimbe jut rá, nem tudom én, egy óra gumiszalagozás az ágyba, akkor ott olyan időt veszít el a beteg, amit senki nem fog neki tudni visszaadni. Tehát lehet, hogy ott megspórolja vele azt a 100 órát, amit kifizetett volna nálunk, utána viszont, hogyha 1000 órát se vesz, fogja tudni már visszakapni azt az időt, amit elveszített, hogyha nem azt az intenzív terápiát kapja. Most azt nem mondom, hogy nem azt az intenzív terápiát kapja, azt mindig a hely dönti el, hogy kit milyen rehabra vittek be, mert Magyarországon is vannak állami rehabban is nagyon jók, meg vannak olyanok, amik egyszerűen a finanszírozás meg az állapotok miatt nem annyira jók, fogalmazunk így akkor. Tehát, és ezzel nincsen olyan tisztában. És amikor betegutakról beszélek, akkor nálunk a betegút az úgy néz ki, hogy a beteg miután kijött az állami rehabról általában,
és még van neki problémája, mint a barátom, aki miatt az egész klinika alakult, akkor elkezdi nézni azokat a lehetőségeket, hogy én még nem mozog a kezem, még mindig nem tudok kikelni a székből, nézzünk valami magánrehabot, és akkor kerül el hozzánk. És akkor már úgy nézzük a papírjait, és akkor látjuk, hogy nem tudom, hogy 19-ben kapott stroke-ot, akkor utána volt egy kicsit az államiba, utána egy kicsit próbálkozott ezzel, az hát, ha jobb lesz, nem lett jobb, és akkor most eljött hozzánk. Tehát itt az jó lenne betegútban mindenképpen, hogyha betegek minél előbb, akár az aktív ellátóhelyről tudnának hozzánk kerülni, azok, akik alkalmasak rá, hiszen aki aktív ellátóhelyről még ápolásra szorul, őt nem tudjuk fölvenni, neki mindenképpen olyan helyre kell menni, ahol fekvőbeteg rehabilitáció folyik. De abban a pillanatban, hogy már nem fekvőbeteg rehabilitáció folyik, akkor már érdemes róla elgondolkodni, hogy megfinanszíroznak-e egy ilyen intenzív, mondjuk egy magánrehabilitációs ellátást, ami róla szól, mert ott az tényleg róla szól. Nálunk azért nincs ilyen szempontból kapacitáshiány, mert nálunk nincs ilyen szempontból pénzhiány, hiszen a beteg fizeti. Tehát ha van pénze, akkor az erőforrások is ott vannak. Ugye az államiban nem egészen így történik, ott ugye van sok beteg, de senki nem fizet semmiért, ezért valaki elosztja ezeket a kapacitásokat, hogy kit vesznek föl, ki van várólistán, hát mennyi terápia jut, stb. Ti el tudtok jutni egyébként azokhoz a betegekhez, akik még aktív ellátásban vannak, hogy így sugalljátok, hogy a következő lépés az erre mi nincs lehet? út, ez nagyon jó lenne, hogyha lenne egy olyan út, ahogy például mondjuk van egy aktív ellátóhely, mindegy, mondjuk legyen egy stroke centrum, ők hetente 2-szer tartanak rehabilitációs konzíliumot, mondjuk. Lehet, hogy egyszer, vagy nem tudom, de körülbelül ez az arány, egyszer vagy 2-szer tartanak. Amikor azt jelenti, hogy az aktív osztályra elhívják a rehabilitációs osztálynak az osztályvezetőjét, vagy egy másik intézetből, és akkor az ott megnézi, hogy melyik beteg rehabilitálható, kit vesz át, kit nem vesz át. Azt mondja, ezt nem tudjuk rehabilitálni, krónikus osztály, ott eldöntik. Őt tudjuk rehabilitálni, akkor őt átvesszük. Őt meg nem kell rehabilitálni, kapjon egy botot, nem tudom én, azzal meg egy peroneus emelőt, és el lesz vele, menjen gyógytornára, kírjuk, ambulánsra, ugye, mert az is jár 214 alkalom, ugye, vagy valami ilyesmi, tehát ilyen komoly szám. És ennél a rehabilitációs konzíliumnál mi nem vagyunk ott. Tehát itt az mindenképpen célszerű lenne, hogy a beteg informálva legyen a lehetőségeiről. Tehát, hogy ne később, tehát mert itt nem arról van szó, hogy neki igénybe kell venni egy drága, most kinek mennyit ér az egészsége, azt nem kell helyette eldönteni szerintem, az döntse el a beteg, de egy pénzbe kerülő rehabilitációs ellátást legalább tudjon róla, és akkor ő el tudja dönteni. Tehát például én mondjuk nagyon meg lennék sértődve, hogyha mondjuk lenne egy daganatos betegségem, és az onkotím azért nem javasolna nekem egy drága, de kuratív, tehát egy gyógyító, amitől biztosan meggyógyulok, de egy drága ellátást, mert az én pénztárcámmal spórolnának, hanem helyette kapnék egy olyan kemoterápiát, amit az onkotímot összerak, és akkor az a protokoll, de viszont nem gyógyulok meg tőle. Tehát azt hadd döntsem el én, hogy el akarom adni a házamat, vagy a nyaralómat, vagy nem tudom, az legyen az én dolgom. És itt most tényleg olyan betegek vannak, akiknek az élete múlik rajta, tehát az, hogy az információt megkapja, egy ilyen konzíliumon mondjuk ott lehessünk, vagy a beteg legalább tájékoztatva legyen róla, hogy van egyébként ilyen lehetőség, és akkor döntse el, hogy mit szeretne. Ez egyébként az állami ellátórendszernek is nagyon jó lenne, hiszen abban a pillanatban, hogy az a beteg, aki megteheti, kilép az állami ellátórendszerből és átjön a magánba, helyet ad annak, aki várólistán vár. Sőt, a finanszírozásnak, a NEOK-nak, a Nemzeti Egészségbiztosítónak is jó lenne, hiszen az a beteg, aki kilép és a magánfinanszírozásban maga finanszíroz, az a büdzsét felszabadítja annak a betegnek, aki sorban áll. És ebben nincs kényszer, ezt a beteg el tudja maga dönteni. Valóban. Mi a víziótok ilyen téren? Mit láttok 10 éven belül, mi az, amit még meg tudtok valósítani? Hát ebben az iparágban 10 év az elég. Jó kérdés. Biztosan fognak bejönni új gépek. Rehabilitációra mindig egyébként szükség lesz. Tehát az nagyon valószínű. Én remélem, hogy például 10 éven belül mondjuk
teljes gerincvelőszakadásosoknak lesz valami chip, őssejt, valami csoda, amivel össze fogják tudni kapcsolni az idegpályákat. Mert ugye ott az információ megy el. Hogyha ilyen lesz, akkor ezt a sok embert mind rehabilitálni kell, mert ezt be kell tanítani a rendszert. Ugye, tehát most el van szakadva, nem megy át az információ, hogy oda egyszer majd betesznek az idegsebészek egy csippet, azt a rendszert azt össze kell tanítani, az izmokat fel kell építeni. És ezért is fontos egyébként ez a szekunder prevenciós rehabilitáció, hogyha valaki még ilyenben reménykedik valaha, hogy most bennülök a székbe, teljes gerincvelőszakadás, ez mai állapot szerint gyógyíthatatlan. De hogyha hagyja, hogy elsorvadjon minden alatta, akkor már hiába lesz chip, nem lesz mit vezéreljen, nem lesz alatta semmi. Úgyhogy hát szerintem ilyen, tehát nem tudom, hogy rehabilitációban lesz-e ilyen áttörés, nem tudom megmondani. Igen, ugye vannak olyan exoskeletonok, amik ugye akkumulátorral működnek, és akkor azzal elsétál az ember, tehát ez is picit nyugatabbra, mondjuk Németországban ez bevett gyakorlat, tehát ott nem egy holdról jövőnek. Ez nem igazán terápiás eszköz, tehát ez nem egy jól mondja Bálint, tehát ez egy fejlesztési irány, exoskeleton. Ugye mi rehabilitálunk, azt akarjuk, hogy visszanyerjük a képességeit. Ez meg egy olyan eszköz, egy olyan exoskeleton, ami mozgat minket. Tehát most még viszonylag nagy, meg kicsit ilyen clumsy elemmel, de tud benne járni a beteg két bottal. Olyan is, aki egyébként béna. Ezek olyan eszközök lesznek majd, amikor már kisebbek lesznek, meg jó lesz az elemük, meg jól meg lesznek csinálva, hogy lehet, hogy valaki a ruha alá fölveszi, vagy alig fog látszani, és mindennapi használatra, tehát igazából nem rehabilitálja a beteget, vagy hát úgy is lehet mondani, hanem arra az életmódjára, az életminőségét javítja azzal az állapotával, ami van neki. Hát így van, és emellett a másodlagos megelőzési dolgokat is javítja. Tehát ugye, mivel ő járkál, nem fog csökkenni a csontsűrűsége, nem lesznek ízületi kontraktúrái, berögzülései, stb. Igen. Egyébként az biztos, hogy a jövőben sokkal több embert kell rehabilitálni, mert már most is sokkal többet kell rehabilitálni, mint régen, azért, mert az orvostudomány olyat fejlődött, hogy egyszerűen stroke-ba például sokkal több embert megmentenek. Tehát régen ezek a betegek meghaltak, most meg nem halnak meg, hanem rehabilitálni kell őket. Tehát mert olyan tudás van már. És ez ugyanez vonatkozik, most ugye nagyon felkapott dolog az SMA volt, most ugye gyűjtöttük a 700 millió forintos gyógyszerre, Kis Zentének, meg tehát biztos emlékeznek a tévében, meg különböző médiákon ez megjelent. Ugye most, hogy van ilyen gyógyszer, meg vannak jó SMA gyógyszerek, ezeket a betegeket mind rehabilitálni kell. Ugyanis ők élni szeretnének, megkapják a gyógyszert, de még nincsenek olyan, ettől nem gyógyultak meg a gyógyszertől, hanem ez megállította ott azt a romlást, jól mondom, ugye, körülbelül, és akkor azért, ami addig történt, azért azt fejleszteni kell. Tehát erre mindenképpen lesz igény. Lesz még fejlődés mind a technológiában, mind a terápiában, gyógyszerek esetében is, és így a tevékenység is fennmarad, én ebben hiszek. Köszönjük a Steps Budapestnek, hogy ellátogattak hozzánk, és bevezettek minket a robotasszisztált rehabilitáció rejtelmeibe. További információ a stepsbudapest.com oldalon érhető el, melyet az epizód leírásban is megtalálhatnak. Az orvostechnika szakosztálynak köszönjük a rendezvény szervezésében való közreműködését. Ha tetszett a beszélgetés, kövessenek minket YouTube-on, Spotify-on és más streaming szolgáltatóknál. Lájkolják az adást, vagy adjanak egy maximumot csillagértékű visszajelzést. Az adás alatt hozzászólásban írják meg nekünk azt is, hogy mi volt ez a tény, amely a legjobban felkeltette érdeklődésüket. Én Székely Orsolya voltam, a beszélgetés házigazdája. Minden jót kívánok, a viszonthallásra!